Üdvözlök mindenkit, a mostani videó témája a csendes szenvedés, férfiak és a narcisztikus nők. A legfrissebb kutatások szerint a narcisztikus személyiségzavar előfordulása nemek szerint az alábbi százalékos arányokat mutatja globális szinten. Férfiak 58,8%, nők 41,2%. 5 különféle kutatás volt, és itt a különböző kutatások által megadott százalékos arányok a következőképpen alakulnak, 5 kutatást alapul véve. Az első kutatás szerint a férfiak 55%, míg a nőknek a 45%-a volt érintett a narcisztikus személyiségzavarban. Második kutatás férfiak 60%, nők 40%, harmadik kutatás férfiak 58, nők 42, negyedik kutatás férfiak 62, nők 38%, ötödik kutatás férfiak 59, míg a nők 41%. Ezek az adatok átlagolva eredményezték a fent említett 58,8%-os arányt a férfiak és a 41,2%-os arányt a nők esetében. Mint tudjuk, ezek a patológiás esetek, és azt is tudjuk, hogy egy narcisztikus nem éppen arról híres, hogy orvoshoz mászkálna, mert valami nagy problémát észlelne a viselkedésében. Tehát a valós adatokat tulajdonképpen senki sem tudja pontosan, hogy valójában mennyi narcisztikus rohangál köztünk, arról nem is beszélve, hogy a narcisztikus személyiségzavar és a narcisztikus személyiségszerveződés az két különböző dolog, és utóbbi nem patológiás eset, tehát a statisztikában sem szerepelnek, holott egy személyiségszerveződéses személy is teljesen diszfunkcionális mintázatot hoz létre a kapcsolatában, tehát ami egy személyiségszerveződésesre is elmondható, hogy ő is kontrollmániás, féltékenység, meg ott van még nála millió más nyalánkság, viszont nem éri el a patológiás szintet, tehát nem narcisztikus személyiségzavaros, így a statisztikában sem kerül bele. A női narcisztikusok viselkedésének és kommunikációjának a megértése az igazi kihívást jelenthet, tehát fontos megérteni, hogy egy női narcisztikus az nem úgy kommunikál, mint egy felnőtt, egy másik felnőttel, tehát valójában saját magával beszél, és a körülötte lévők azok csupán eszközök a saját világukban. A narcisztikus személyiségzavaros az belső képekkel kommunikál, nem pedig valós személyekkel, tehát eltorzítja a valóságot, a valóságtesztelés az téves náluk, mindegy, hogy férfi vagy női narcisztikus. A női narcisztikusok kommunikációja, tehát mint már elmondtam, a női narcisztikusok a saját valóságukban élnek, mint ahogy a férfi narcisztikusok is, és bár minden jel arra utalhat, hogy két ember itt most tényleg kommunikál egymással, hát valójában arról van szó, hogy csak a narcisztikus létezik a saját kis világában, nincs külső világ. A női narcisztikusok is akár csak a férfiak gyakran használnak olyan eszközöket, a bűntudatkeltés, a szégyenérzetnek a keltése, az önértékelésnek a támadása, a bűntudatkeltés egy nagyon fontos jellemzőjük a női narcisztikusoknak. A narcisztikus valóság. A női narcisztikusok akár csak a férfiak egy saját fantáziavilágot építenek fel, amelyben ők a főszereplők és az áldozatok is egyben. Ez a világ, ez elrejti a valóságot, és megvédi őket a valósággal való szembesüléstől. De gyakori, hogy a női narcisztikusok a legnagyobb áldozatnak akarják állandóan mutatni magukat, tehát ebben is gyakran versenyezve másokkal a szenvedésben, tehát hogy ők szenvedtek a legtöbbet, ők szenvedtek a legjobban, de egyúttal itt mutatják az erejüket is, hogy hát micsoda nagy nehézségekkel mentek ők állandóan keresztül, de hogy ők mindig minden csapásból képesek voltak felállni, pedig hát ennyi csapás az már bárkit tönkre tett volna, de ők mindig megtalálták a helyes döntéseket, és bíztak magukban, az erejükben, a képességeikben, és tudták, hogy nem tarthat örökké ez a borzalom, és hát természetesen majd újra kisüt a nap. A nap kisütése alatt itt arra kell gondolni egy női narcisztikusnál, hogy hát találnak maguknak egy újabb két lábon járó ATM automatát, ami férfinak néz ki, viszont nincsen agya, így könnyen tudják manipulálni. Tehát minden narcisztikusnak, így a női narcisztikusoknak is a pénz az egy kiemelt prioritás. Szóval, ha te férfi vagy,
és mondjuk nincsen agyad, viszont sok pénzed van valami folytán, mert mondjuk örökölhetted is, akkor téged nagyon kedvelni fognak a női narcisztikusok. Vagy ha van agyad, de hiú vagy, és állandó bokolgatással, hogy milyen jól nézel ki, és a többi, akkor is kedvelni fognak téged a női narcisztikusok, mert a hiúságodon át nagyon könnyen tudnak manipulálni. Tehát egyszerűbben mondva fizetsz azért, hogy valaki simogassa az egódat, és végére azon veszed majd észre, hogy hát azt veszed majd észre, hogy jól meglettél fejve. A női narcisztikusok ugyanis az esetek döntő többségében előkelő úriemberekre mennek, akiket rendesen meg tudnak fejni, majd a fejés befejeztével keresnek maguknak egy újabb tehenet. Tehát a lényeg számukra nem igazán a kinézet, persze az sem hátrány, hanem sokkal inkább a társadalmi és az anyagi státusznak a szerepe. A női narcisztikusok pontosan tudják, hogy a férfiakat milyen ügyesen, milyen könnyen meg lehet vezetni, így mivel ők abszolút nem hülyék, hanem nagyon is leleményes egy narcisztikus, mind a női, mind a férfi, tehát követni fogják ezen elveiket. Sok esetben megfigyelhető, hogy az egykori nagyon gazdag úriemberből hát egy nincstelen lesz a vállás után, akit tehát annyira kisemmizte a narcisztikus nő, hogy tulajdonképpen semmilyen nem maradt. Az önazonosság elvesztése. A női narcisztikusok, ahogy a férfi narcisztikusok is mondhatni, hogy arra kényszerítik a partnerüket, hogy hát elhagyják a saját valóságukat, és minden tulajdonképpen a morális értékeiket, hogy az ő világukban éljenek. A kódependens emberek, tehát a társfüggők is gyakran találják magukat abban a helyzetben, hogy szerepeket játszanak, amelyek hát nem igazán az övék, és később persze csak csodálkoznak, hogy hát miért nem álltak ki önmagukért. A narcisztikus világában ez olyan, hogy az embereknek engedelmeskedniük kell, és alázatosnak kell lenniük. Tehát azok, akik pedig megpróbálnak önálló, úgymond személyiségként létezni, tehát büntetést és megaláztatást fognak tapasztalni. Tehát a narcisztikusok arra kényszerítik a környezetüket, hogy betartsák a szerepeiket. Mindenkinek megvannak a kis szerepei. Őszinte kommunikáció lehetetlensége, hát egy nő és egy férfi narcisztikus esetében a valódi, tehát az őszinte, intim kommunikáció az teljesen lehetetlen. Továbbá az összes információ, amit megosztasz magadról, különösen itt a nagyon féltett intim dolgokra gondolok, hát azok biztos, hogy később fegyverként lesznek felhasználva ellened. Dominancia, a női narcisztikusok is dominanciát akarnak, akár a férfi narcisztikusok, de ez itt egy nagyon lényegi különbség a nőknél, a nők részére. Tehát ezt nem nyílt parancsokkal érik el, mint egy grandiózus narcisztikus férfi, aki, mint tudjuk, az nyíltan dirigál, arrogáns, parancsolgat, hanem nagyon finom módszerekkel. Ez rendkívül félelmetes és egyben veszélyes lehet, mert ha sikerrel járnak, akkor teljesen birtokba vehetik a partnerüket. A női narcisztikusok rendkívül nagy hangsúlyt fektetnek a kinézetükre, mondhatni, hogy mindig tip-top kinézet, hiszen pontosan tudják, a vonzó, a szexi, a figyelemfelkeltő kinézetükkel nagyon könnyedén tudják manipulálni a férfiakat, tehát a testük és a szex az egy fegyver a kezükben, amit használnak is. Ők megválogatják viszont a partnereiket, hogy kivel fekszenek össze. A borderline például a szexben is nagyon impulzív, tehát egy borderline-ra nagyon jellemző lehet a meggondolatlan szexuális kapcsolatok létesítése. A női narcisztikusokra viszont ez nem jellemző, tehát sokkal átgondoltabb, tehát célja van a szexel, tehát befolyásos, magas társadalmi rangú személyeket vesz leginkább célba. A női narcizmus hatása. A női narcizmus mondhatni, hogy csendes, de átható és nagyon mérgező hatású, tehát lassan hat, és ha jól csinálja a női narcisztikus a manipulációkat, az áldozat az úgy érzi, mintha saját maga tenné
tönkre saját magát. Különféle online fórumokon szinte csak nők beszámolóit olvashatjuk, akik áldozatok voltak, azonban a férfiak között is hát rengeteg az áldozat, viszont a férfiak tehát többnyire szégyellik ezt, hogy egy nő az elbánt velük, így nem kürtölik ki a nagyvilágba, plusz hát tartanak a megbélyegzéstől is, ugyanis a társadalmi hozzáállás az azt mondhatni, hogy nem igazán kedvez nekik. A férfi áldozatok azok hát gyakran félnek attól, hogy ettől gyengének, vagy mondjuk ki, hogy hát kevésbé férfiasnak tűnnek, ha nyilvánosságra hozzák azt, hogy bántalmazás áldozatai lettek. A sztereotípiák és a társadalmi normák miatt nehéz számukra segítséget kérni, hiszen a férfiakat sokszor úgy tekintik, mint akiknek erősnek, nagyon önállónak kell lenniük minden helyzetben. Tehát sok férfiban megfigyelhető, hogy ezt a nevelést is ültették bele, hogy egyszerűen nem mutathat gyengeséget, mert mindig minden helyzetben erősnek kell lenni, tehát ez van belénevelve gyermekkora óta. Ennek következtében hát az is megfigyelhető, hogy sok férfi felnőtt korában tehát inkább elhallgatja az ilyen jellegű tapasztalatait, és magában szenved tovább. Férfiak esetében a narcisztikus visszaélés, az, mint már említettem itt a videóban, tehát gyakran finomabb formában jelentkezik, nagyon finom érzelmi manipulációval, szóbeli bántalmazásokra gondolok itt, és itt is, tehát a finom módszerek azok, amik jelen vannak, nem pedig a drasztikus, durvák. Tehát ezek a negatív élmények pedig nagyon mély sebeket hagyhatnak, és hát hosszú távon nagyon komoly mentális egészségi problémákhoz vezethetnek, mint például depresszióhoz, szorongásos zavarokhoz, vehetjük ide a pánikbetegséget is, de akár posztraumás stresszavar. Természetesen autoimmun betegségek is jelentkezhetnek. Továbbá az is elmondható, hogy a férfiak azok hát gyakran nem kapnak megfelelő támogatást a társadalmi rendszerektől, mint például a családon belüli erőszakot támogató szervezetek, amelyek, mint tudjuk, tehát túlnyomó részt a női áldozatokra fókuszálnak, ez pedig tovább növeli a férfiak elszigeteltségét, a tehetetlenségét, tehát az érintett férfiak számára nagyon is fontos lenne, hogy olyan támogató közösségeket találjanak, ahol megoszthatják ezen tapasztalataikat, és segítséget kaphatnak a gyógyuláshoz. Az ilyen közösségek azok lehetnek különféle online fórumok, támogató csoportok, vagy mentálhigiénés szakemberek által vezetett terápiás csoportok. Végül a társadalmi tudatosság növelése és a nemi sztereotípiák levontása az kulcsfontosságú lenne ahhoz, hogy a férfi áldozatok is bátran merjenek segítséget kérni, és ne érezzék magukat megbélyegezve. Ez a változás ez elősegítheti, hogy minden áldozat függetlenül a nemétől megkapja a szükséges támogatást és megértést. Mint láthatjuk, tehát nem csak kizárólag férfiakat érint a narcisztikus személyiségzavar, hanem nagyon sok nőt érint, sőt azt lehet mondani, hogy egyre többet. Köszönöm a figyelmet, ennyit mára, ha hasznosnak találtad, akkor nyomj egy lájkot, csatornámra nagyon sok videó van már feltöltve, több mint 300, lehet, hogy valamelyik kérdésedre megtalálod a választ, nézz szét!